Kellemes zeneszóra mit is lehetne tenni, mint felállni az asztaloktól és táncra perdülni. Élő zene is várt a Bonyhádi Gondozási Központ által szervezett délelőtti meglepetés kiránduláson a nyugdíjasokat. Évek óta bevett hagyomány, hogy egy-egy kirándulással kedveskednek az időseknek. Nagyon jól érezzük, a párom, a férjemmel együtt vagyunk itt. Nagyon szép helyekre megyünk meg. Mindig van valami jó kis program. Volt a majális, volt a... Hol voltunk még? Tavaly Váraján voltunk, az is nagyon szép volt, nagyon jól éreztük magunkat. Jó a társasága, a nővérek nagyon aranyosak, jól érezzük magunkat. Mi nem lakunk, csak bejárunk, és ebéd után, vagy nem is ebédelünk ott, hanem hazamegyünk, és jól vagyunk, itt vagyunk. A férjemnek volt egy nagyon nagy balesete, és hogy ne üljünk olyan sokat otthon, egy kicsit kimozduljunk otthonról, és ez nagyon jó, így az emberek sok ismerős, bonyhádiakkal találkozunk, mert mi Bonyhád-Majoson lakunk, ott is születtünk, és ezért jövünk el is, hogy ismerkedjünk, köszönjünk egymásnak, megbeszélgessünk. A meglepetés kirándulások célja, hogy olyan helyekre vigyék el az időseket, ahol előtte nem jártak, és ott olyan programokat biztosítsanak nekik, amik eltérnek a hétköznapoktól, ahol kikapcsolódhatnak, feltöltődhetnek. Régi TS pincére esett a választásunk, és nagyon-nagyon szeretném megköszönni a tulajdonosnak, Schreiker Gyuri bácsinak, hogy a rendelkezésünkre bocsátotta az ő kis magán birtokát, és hogy itt bulizhatunk ma az időseinkkel. A szokásos, hogy a Peti kollégánk főz, nagyon szeretik az idősek az ő főztjét, és nagyon büszke vagyok rá, hogy mindig minden feladatot elvállal, lehet az pörkölt, lehet az halászlé, és az idén halászlével, hiszen a szőlőhöz talán a halászlé megy a legjobban szerintünk, úgyhogy halászlével várjuk őket, és friss házi kuglofokkal. Mindig mindennek jelentősége van a szervezésünkben. Ugye nagyon sok idősünk nem tudott részt venni a Várajai Kuglofesztiválon, és így egy kicsit szeretnénk nekik is föleleveníteni azt, ami Váraján történik, tehát amikor itthon sütjük meg a házi kuglofokat a házi ízek szerint, és nem a bolti ízeket tálaljuk föl nekik. Egy-egy ilyen rendezvény a városi összefogásnak köszönhető. Sok segítő szándékú ember támogatja a nyugdíjasok kikapcsolódását, és járul hozzá a helyszínnel, az ételekkel, italokkal, vagy az élő zene szolgáltatással. Mindenhez elengedhetetlen egy olyan csapat, aki mindig bevállalja azt, hogy igenis végigcsináljuk ezeket a programokat, és együtt mindenre képesek vagyunk. Én vagyok az ötletgazda mindig mindenben, de ehhez kell egy támogatói kör is, akik elfogadják és segítik az ötletem végig vitelét, de ez szponzorok nélkül és egy összetartó csapat nélkül nem menne. De öröm ránézni az idősek arcára, hiszen felemelő érzés az, amikor boldognak látjuk őket. A mostani rendezvényen a szervezők egy dologra voltak kíváncsiak, mielőtt az idősek elfoglalták volna a helyüket. Hogyan fejeznék be azt a mondatot, hogy ha ifjú lennék? Mit tennének, ha mindent újra előről lehetne kezdeni? Érdekes válaszok születtek. A kirándulásra ellátogatott a város polgármestere is, Filóné Ferenc Ibolya, aki elmondta, hogy jó látni, hogy ilyen jól érzik magukat a nyugdíjasok. A Gondozási Központ egy olyan intézménye a társulásnak, hiszen az nem Bonyhád önkormányzatának az intézménye, hanem 25 település társulási formában tartja be fönn az intézményt, de az idősek otthonába, illetve az idősek klubjába, ahova járnak az időseink, azok elsősorban bonyhádiak, és nekik a vezetőség rendszeresen olyan programokat szervez, mint a mai is, és láthatjátok, hogy nagyon jó a hangulat, nagyon sokan eljöttek, csodálatos az idő, a helyszín, talán a legszebb helyen vagyunk Bonyhádon, ahonnan a legjobban látszik Bonyhád, a panoráma az csodálatos, és azért fontos az, hogy ne maradjanak egyedül, hogy legyenek közösségbe, hogy valahova tartozzanak, és hogy érezzék, hogy rájuk is szükség van. 63 szépkorú jelezte, hogy szeretne részt venni a rendezvényen. Nem csak a nappali ellátásban résztvevők jöttek el, hanem az idősek otthonának lakóit is meginvitálták a szervezők.